Quaresma. Fordult volt szabálytalan. Szabadrúgás. És cserélni fog még Portugália. Danilo jön Nani helyére. A mérkőzés utolsó 10 percére. Danilo Pereira, a játékosa. Tehát játszott ő Olaszországban, Parmánál, Görögországban, Hollandiában is. Tavaly márciusban mutatkozott be a portugál válogatottban. Ronaldo szabadrugása, nálunk pedig majd Stieber érkezik. Vierinha, vigyázzunk megint, nem rendeződtünk itt a szabadrugás előtt. Quaresma, kim volt az már szerintem? Hadjelző szerint nem, Kuzmics rúgta ellenfélhez, Vierinha beadhatja, de se ugrott föl.